Salgóra, akkor még megvolt a fogaskerék, úgyhogy még én a fogaskeréken is jártam, vagy mentem. Tél volt, hó volt, és végig aludtak az orosz katonák, úgyhogy nyugodtan mehettem közöttük, úgy aludtak, mint a bunda mindenki. Mondjuk azt, hogy életveszélyben voltunk, ugye azt nem tudtuk, de nagyon meg voltunk ijedve, az biztos. Ferenc Sándorné vagyok. 1928. május 6-án születtem Bogácson. A leánykörében Lipták Jolán. Azért születtem Bogácson, mert édesapám fúrómesterként ott dolgozott, és ott tett le a gólya. Egyébként Zagyvapálfalván éltem a fiatal, vagy a gyerekkoromat, úgyhogy ott laktunk, ott voltunk Zagyvapálfalvai lakosok. Hatan voltunk testvérek, mert a hetedik, mert volt egy ilyen koraszülött, hatodiknak, és az koraszülött volt, halva született, szóval meg is halt, és akkor az öcsém volt a hetedik, és mindig mondják, hogy a hetedik az szerencsés, hát ő valóban ő elég jó, szerencsés volt, ő ugye pedagógusnak tanult, és ő 50 évig tanított Dunaújvárosban, onnan ment nyugdíjba, ott van, és ő vele mai napig is tartjuk a kapcsolatot. Reggel, tehát vigyáznak rám úgy azért, reggel 9-ig telefonálni kell a lányoménak, hogy na, meg vagyok, akkor 10 órakor telefonál az öcsém, hogy hello, itt a kávé, kávézunk, Dunaújvárosban én itt, tehát 10 órakor jelezni kell, és ha nem jelzek, akkor mindenki mond. Addig még volt fönt egy szomszéd, azt nagyon szegénykém, az meghalt, az reggel már mindig hívott, hogy Joli néni, meg vagy még? Nehogy meghallja, fiatalabb volt tőlem, és mindig mondtam, hogy én vagyok a Soros. Ő csak 75 volt, és meghalt, és ő reggel mindig szólt nekem. Este nagyon jó szomszédom volt, mert reggel szólt, hogy no, mi újság, meg vagyok, éjszaka, vagy estére mindig jó éjszakát kívántunk egymásnak. Úgyhogy nagyon jó szomszédasszonyok voltunk. Ha elestem, neki szóltam, akkor ő lejött, segített. Jó volt, hogy ilyen sokan voltatok testvérek? Igen. Ja, Igen, és még egy nagyon érdekes, hogy amikor hatan voltunk, ugye egyszobás, ilyen gangon laktunk, egyszobás lakásban, és még a szomszéd, mert van 10 család lakott egy ilyen felső szinten, még az egyke gyerekek is hozzánk jöttek, tehát nálunk volt a bandázás. És az én anyukám őt szerette a gyerekeket, ő nem volt ideges attól, hogy ottan sokan voltunk, játszottunk, sőt, nálunk szerettek enni, aki egyedül volt, az otthon nem akart enni, és nálunk szeretett enni, úgyhogy jó volt, jó volt. És mikor már nagylány voltam, a fiúk, mikor elmentem táncolni, ugye akkor régen még kellett a gardemama, ugye, aki kíséri. Hát anyu nem jött, mert ott volt a 2 bátyám, és azok odafigyeltek, ha olyan kért fel, akivel nem akartam táncolni. Tehát vigyáztak rám. Úgyhogy jó volt. Érdekes, az óvodát nem felejtettem el, pedig nagyon régen volt. És emlékszem rá, hogy óvodába jártunk, szerepeltünk. Anyukám nem dolgozott, akkoriban hát még nem nagyon dolgoztak a nők, ugye? Úgyhogy ő 6 gyereket szült, úgyhogy 6-an voltunk testvérek, és ő bennünket nevelgetett, meg a háztartást ellátta. Hát, mint óvodás, én is köztük voltam, és én emlékszem rá, hogy én akkor is anyaszerepet játszottam. Ugye voltak királylány, meg a gyerekek, és én voltam az anya, a lapáttal, a sütőlapáttal, és sütöttük a kenyeret az óvodában. Ez egy ilyen mese volt, már elfelejtettem. Akkor hány éves voltál? Hát akkor 4-5 éves. És erre emlékszel? Igen, és emlékszem rá. Hol volt az óvoda? Hát az a bányatelepen volt, ugye volt a bányatelep, és akkor ott volt az óvoda. És oda jártunk, addig még ugye iskola kötelesek nem lettünk. Ugye jött az óvoda, akkor hazamentünk, akkor általában,
Hát ott volt egy nagy hegy, a nagy Akácos, és oda mentünk, ott játszottunk, mint gyerekek, és ott volt az iskola is a bányatelepen, oda jártam végig az elemi iskolát. Nagyon jó volt, ott ilyen sziklás része volt, úgyhogy ott játszhattunk szinte reggeltől estig, ha nem mentünk óvodába, iskolába. Olyan sokan voltunk akkor, barátnők, barátok, úgyhogy nem olyan játék volt, hanem közösen játszottunk. Hát aztán ugye a 6 ellenit kellett akkor még végezni, és a 6 ellen után volt ilyen ismétlő, hát én azt is végigjártam, azt tudom. Hát elég jó tanuló voltam, de ugye mivel mi sokan voltunk testvérek, így nem mehettem tovább tanulni. Ugye a többi barátnőim voltak leérettségizett, akkoriban még volt a polgári iskola. És a 6 elemi után, sőt már a 4 elemi után lehetett menni polgáriba, és akkor utána pedig a gimnázium. Én elmentem Varodába, és varni tanultam, Varodába jártam. Ott is voltunk 6-an barátnők, úgyhogy nagyon, nagyon jó érezzük magunkat, mert hát ott csoportban voltunk ott is. Boldog gyerekkor volt? Szerintem igen, és mi nagyon sokan voltunk barátnők, meg a fiúk is barátok, és akkor volt egy helység, egy ilyen klubhelység, ahova eljártunk, ott zene volt, lehetett pingpongozni, meg szórakozni, úgyhogy az nagyon szép idő volt, és lányok, fiúk együtt meg kirándulni jártunk. Salgóra akkor még megvolt a fogaskerék, úgyhogy még én a fogaskeréken is jártam, vagy mentem. Salgóra mentünk kirándulni. Nyáron viszont a nyaralás helyett nyaralás nem igen volt, hanem elmentünk a bulgárokhoz dolgozni. Már ilyen 10 évesen mondjuk, akkor a bulgároknál dolgoztunk, és ami pénzt kerestünk, azon szép ruhát kaptam, emlékszem fülbevalót, tehát ilyenekkel anyu meglepett bennünket, mert megdolgoztunk érte Kik azért. azok a bulgárok? A bulgárok az volt egy olyan nagy terület Pálfalván, ami a bulgár föld volt, és akkor ők alkalmaztak ilyen gyerekeket, hagymát szedni, gyomlálni, ilyeneket, úgyhogy ott is dolgoztunk azért, úgyhogy nem nyaralás volt, hanem ilyen dolgozás volt végeredményben. De mentünk szívesen, mert azt a pénzt megkaptuk magunknak, úgyhogy abból költekeztünk. 16 éves voltam, igen, mikor a front volt, jött a háború, és akkor nem bunkerba mentünk, hanem a bányának volt ilyen bunker, vagy mi, nem is tudom, milyenek, oda jártak a csillék a vasúton, úgyhogy oda menekültünk, mikor már jött a front, hogy jöttek az oroszok, ugye először németek voltak, akkor még dolgoztam, mikor a németek voltak, Tarjánban jártam, Szabóhoz ott dolgoztam, de aztán már jöttek a repülők, bombáztak, és már akkor féltem, és akkor már hazajöttem, vagyis nem mentem be Tarjánba. Otthon akkor a németek elvonultak, jöttek az oroszok, akkor mi pedig vonultunk be abba a tárnába, ott vittünk be ágyat is, vagy ilyen pricseket, ott aludtunk. Hát úgy kimerészkedtünk, én kimerészkedtem egyszer, mert akkor az oroszok bent voltak a telepen, de ott megpihentek, mert kimerültek voltak, fáradtak, végig aludtak, tél volt, hó volt, és végig aludtak az orosz katonák, úgyhogy nyugodtan mehettem közöttük, úgy aludtak, mint a bunda mindenki. És akkor elvonultak, mentek Etes felé, Etesnél voltak nagyobb harcok, de ott hál' Istennek a telepen nem voltak harcok, úgyhogy elvonultak. Éltél át bombázást? Tessék? Bombázást éltél Hát a át? bombázás az úgy történt, hogy a húgommal bejártunk az acélgyárba vásárolni, mert ugye a bátyám ott dolgozott, és akkor ilyen utalványra lehetett vásárolni, és bejöttünk vásárolni, és pont akkor volt a légitámadás.
És ahogy jöttünk, akkor ugye szálltak le a repülő, lehetett látni a pilótát, hogy kihajol és lövöldözött, lőtte végig Salgótarján, mi pedig a piacnál, most ugye piac van ottan, volt ilyen, az olyan kocsisudvarnak mondtuk akkor, és volt egy kút, egy olyan kicsi fabódéval, vagy mivel volt elfent, és oda bújtunk be félelmünkbe, és a szembe levő házon pattogott a lövedék, úgyhogy akkor nagyon meg voltunk ijedve, többen már nem mertünk bejönni ilyenkor. Úgyhogy a háborúból mondjuk ezt a bombázást, ezt élte meg, akkor az üveggyárba bombáztak, ott volt talán halott is, azt hiszem. Akkor még egyet Pálfalván mentünk le az üzletbe, és akkor megint jöttek a repülők, akkor pedig az árokba dobtuk magunkat, mert akkor is ugye pattogott a lövedék. Tehát mondjuk azt, hogy életveszélyben voltunk, ugye azt nem tudtuk, de nagyon meg voltunk ijedve, az biztos. Úgyhogy a háborúból csak ennyi, ami mondjuk én nekem elért. Szirénáztak, ugye először szirénáztak, és akkor ugye akkor már föl kellett készülni, hogy de most jönnek a repülők. Hát elég félelmetes volt, de végeredményben, mikor vége lett, mikor már az oroszok bejöttek, hát akkor éltük a magunk életét, mondom, klubba jártunk, akkor táncolgatni jártunk. Ja, hát azért ugye minket, nagylányokat, mert akkor már 16 évesek voltunk, összefogtak, vagy hatunkat, és akkor az oroszokra kellett a tisztekre mosni nekünk. A tiszti lakásokba szállásolták el a tiszteket, és ott kellett nekünk a tetves ruhákat mosni. Hát ma se tudom elképzelni, hogy hogy tudtuk ezt megtenni, de emlékszem rá, hogy hemzsegtek a tetvek, aztán betettük ilyen katlanok voltak, abba kifőztük a ruhákat, de ezekre a tisztekre mi hatan voltunk lányok, és ott takarítottunk, megmostunk rájuk. És akkor elvonultak az oroszok, aztán ma semmi olyan nem történt velünk. Olyan nagyobb csetepatíról nem emlékszem. Hát akkor az nekünk természetes volt, ezen sem voltunk megbotránkozva. Most, ha rágondolok, hogy tudtuk ezt megtenni. De hát ugye muszáj volt, mert ha nem mentünk volna oda takarítani, akkor elhurcoltak volna bennünket. Tehát inkább ezt vállaltuk, mert voltak, akiket elhurcoltak, és ki tudja, merre mentek. De mi ott jól éreztük magunkat, sőt, még ennivalót is kaptunk, mert ott főztek, és még kaptunk ennivalót is, akkor az nagy szó volt. Jegyrendszer volt, ugye lisztet, kenyeret csak jegyre lehetett kapni. Hát persze olyan, hogy cukor, meg zsír, meg ilyen, hát az fogalom volt. Az jobban azoknak volt, akik falura tudtak vinni dolgokat, és akkor ugye cserebere volt. Hát cukor nem volt, és az én édesanyám elment Sopron mellé vonaton, a vonat tetején melaszké, mert akkor a melasz az egy édes dolog volt, ugye? Cukor nem volt, és elment kannákkal télen, majd meg fagytak a vonatba, de mégis hozott nekünk melaszt, amivel görhét sütött, ugye? Hát a görhe az egy olyan dolog volt, hogy kukoricalisztből csináltuk. Nekünk volt, mert anyu járt kapálni, meg mi, és volt kukoricánk, ledarálta, és akkor tudott csinálni görhét, és akkor a melaszkkal édesítettük. Úgyhogy az nagyon nagy szó volt. Még olyat is csináltunk, hogy a zsíros kenyeret, mert zsírunk azért volt, mert mindig vartunk disznót, hogy a zsíros kenyeret bemártottuk vízbe, meg megcukroztuk, és akkor így ettük az édes kenyeret. És előszedtük az eldobált, vagy elrakott száraz kenyereket, amit már a disznóra szántunk, bizony azt is megettük, mikor éhesek voltunk. Meg olyat is csináltunk, hogy krumplit főzték a disznónak nagy fazékba a barátnők, és bizony megettük a fazékból a főtt krumplit, és hogy milyen jó volt. Most például nem kéne, de akkor örömmel megettük a főtt krumplit. Akkor már ugye nagylány voltam, már 16, 17, 18 éves voltam, mikor megismertem, 17 voltam, mikor megismertem a párom, 18-ban esküdtünk, és 46
46-ba esküdtünk, igen, mikor a forint bejött 46-ba, tehát még akkor nem volt forint, mikor mi esküdtünk, mert júniusban esküdtünk, és valahogy össze volt, és akkor abba a forint bejött, mi akkor esküdtünk, és Miki meg 47-ben született. De hol ismerted meg apát? Hát ugye a táncmulatságba. Ugye ők a Tarjáni fiú volt, és hát Pálfalva nagyon híres volt, szép lányok voltak, és híres volt, mert jöttek a fiúk mindenhonnan, Tarjánból, Etesről, mindenhonnan jöttek, és hát ugye elég kapós lány voltam, hát aztán így megismertük egymást. És akkor házasság lett belőle. Hogy jöttek le Tarjánból? Vonattal, busszal, autóval? Gyalog a hegyen keresztül. De akkor nem volt még busz Tarjánból, villamos az volt, na de ugye éjszaka járt udvarolni, akkor gyalog hegyen át Maggyasról, vagy a Pálfalváról a Forgácson laktak, és oda. Hát akkor még nem volt probléma, ugye. Akkor még nem volt probléma. Szegények voltunk, nem lehet mondani, hogy ja, igen, hát én még akkor nem dolgoztam, hát varrogattam, mondjuk abból kerestem egy kis pénzt, akkor a papa ő meg jó focista volt, és ő kereskedő volt különben, de elhívták őt a pálfalvai csapatba, mert jó focista volt, és akkor oda jött dolgozni a gépgyárba. Úgyhogy ő a gépgyárban dolgozott, és akkor én meg ott. Nagy Jaj, esküvő volt? szegényes. Na, arra nagyon sokszor gondolok, hogy milyen rossz. Kecskét kellett vágni, volt egy kecskénk, és az olyan nagy kincs volt akkor, mert hús nem lehetett kapni. És emlékszem, hogy az esküvőn, ugye, ahhoz képest az egy kecskéhöz viszonyítva elég sokan voltak, és vadas lett belőle, bizony úgy elfogyott minden, mintha soha nem ettek volna. Mert ugye hús nem volt, úgyhogy, és az én jó anyám az levágta még a kecskét is, meg megnyúzta. Úgyhogy kecske volt, tojást se nagyon lehetett kapni, sütemény is csak itt-ott volt, úgyhogy 46-ban még nagyon szegény világ volt ilyen értelemben. Úgyhogy az esküvő nagyon szerény volt, kölcsön ruha, meg minden. De hát akkor fiatalok voltunk, az jó volt. Ja, és akkor, hogy odajött papa a telepre dolgozni, vagy a gyárba, kaptunk lakást. Olyan egyszobás, ugye ilyen emeletes, végig a kolónia, volt 9 kolónia, és emeletesek voltak. Alul is laktak, fölül, mi a gangon laktunk. Hát aztán ugye, mivel egy fiú volt, azért egy kis még szerettünk volna. 52-ben született Héd, és akkor jött az 56-os események. Na hát az megint egy nagyon borzasztó dolog volt, ugye, amiket hallott az ember, mondjuk ott nálunk nem volt különösebb nagy csetepati, hogy vonultak a gyárból, arra emlékszek, de féltünk, mert nagyon sok rossz híreket hallott az ember. Akkor papáék a gyárat őrizték, ők ott voltak éjszaka a gyárba, de az is olyan félelmetes dolog volt. De akkor nem voltatok bent a városban. Papaik elindultak a gyárból, és a hegyről, mert a Baggyasi hegyen jöttek át, és a Baggyasi hegyen már oda hallatszott a lövöldözés, mert az ott csak úgy csattogott ugye ebbe a völgybe, és akkor hallatszott a lövöldözés, és ők nem jöttek be már a városba. Ők ott visszamentek, mert mondták, hogy Tarjánba lőnek. Én akkor is Tarjánban voltam. Most emlékszem rá, hogy Tarjánban voltam a piacon, és csak rohantak az emberek, hogy lövöldöznek ugye a vásártéren, és jöttek már véresen, úgyhogy a villamos bent állt, és az mindjárt indult is ki Pálfalvára, bevágtuk magunkat, és jöttünk haza. Úgyhogy én azt a fölvonulást azt láttam, hogy tömegek vannak, de akkor is itt voltam, úgyhogy nagyon, nagyon félelmetes dolog volt az is, mert mondom, a két völgyben az borzasztó volt az a lövöldözés, hogy mennyire hallatszott. Hát ezen is túl voltam.
Hát féltem, hogy például amikor papa nem volt otthon, a gyárba volt, akkor éjszaka azért volt egy félelem, hogy esetleg jönnek is, nem tudom én, de azért talán nem volt Pálfalván olyan vérengzés, meg mit tudom én. Legfeljebb elvittek egyeseket, de hát arra már nem emlékszem. Elmentem dolgozni, mert a varrás az nem volt elég, meg az, hogy fájt a hátam, én nem bírtam várni azért, mert a hátam állandóan fájt. És akkor így jött egy ilyen alkalom, hogy papát kinevezték oda a büfébe vezetőnek, és akkor ott együtt dolgoztunk. Később őt bevitték a központba, a vendéglátóközpontba, és én maradtam ott, mint vezető, de mivel ő is ott dolgozott, nem lehettünk egy cégnél, engem átvett a Kisker, és így kerültem a Kiskerhöz, a élelmiszerboltba. Hát aztán ott dolgoztam már 30 évet, azt lehet mondani, ugye előzőleg Varrodában voltam, és utána kerültem aztán már így vállalathoz, és akkor ott onnan mentem nyugdíjba, a Kiskertől Mikor mentem. mentél nyugdíjba? 83-ba. Úgyhogy már bőven nyugdíjas vagyok, Ez azt jelenti, hogy hogy 50 éven túl. többet voltál nyugdíjas, mint Én munkavállaló. igen, többet voltam nyugdíjas, mint amennyi nyugdíjat kapok. Úgyhogy szerintem lehet, hogy azt mondanak, hogy meg se érdemli már az ilyen, aki csak annyit dolgozott, 30 éve dolgoztam, most már 50 éven túl vagyok a nyugdíjas korban. Ugye lett 4 unoka, a fiamnak 2 fiú, a lányomnak meg 1 fiú, 1 lány. Akkor most azoknak a gyerekeinek megint lettek gyerekek, és így van 4 dédunokám. Nálunk az volt a szokás, hogy minden szombat-vasárnap jöttek az unokák, tehát ebédre jöttek. Hol ez a 2 unoka, hol az a 2 unoka, hol mindegyik, ugye? Hogy ugye Pálfalván laktuk, és akkor jött egy ilyen lehetőség, hogy Tarjánba épültek ugye új lakások a rokkantelepen, és lehetett választani, hogy no, jövünk vagy nem jövünk, és úgy döntöttük, hogy bejövünk mi Tarjánba, akkor iskolások voltak, akkor még Hédi akkor általános, 8-ba járt, itt ragadtunk, úgyhogy 50 évet laktunk a Sujár Ferenc útra költöztünk először, valami hős fiú volt, arról nevezték el, a Szerpentin is, és akkor ott laktunk 50 évig, megint a 4. emeleten, mert én ragaszkodtam a 4. emelethez, hogy fölöttem senki ne kopogjon. De hát mivel megöregedtünk, ma ugye a lépcsőt járni nehéz volt, és így sikerült lejönni, és így lejöttünk ide. Ugye a rokkant is ez egy ilyen szántóföldes terület, vagy mi volt, ugye, és ide építették a bérházakat, és akkor még fiatalok voltunk, mikor bejöttünk. Úgyhogy Komfortérzetben jobb volt egy ilyen persze, hát eleve az, hogy fürdőszoba volt, ugye? Az egy nagy szó volt akkor, ugye, mert azért még ott a kolóniában a kútra jártunk vízért. Itt pedig bent volt a víz, bent volt a fürdő. Hát az nagy szó volt. És nagyon szerettünk a 4-en lakni, csak hát már úgy azért aztán már nehéz volt fölmenni. Volt tévé? Igen, az első tévét nem emlékszem, tavasz tévé volt, ha jól gondolom, de hogy hányba vettük, azt már nem tudom. Rádió már volt előtte? Rádióm, én mindig rádiós voltam, nekem a rádió éjjel-nappal most is szól. Én most is éjszaka a rádió mellettem van, és ha nem tudok haladni, bekapcsolom, és hallgatom, ugye a Dankó rádió van éjszaka, ami zenét ad. Szép volt ugye a Karancs is szép volt, a tér is szép volt, a vásártéren nagyon szép szökőkult volt, amiket már mit tudom én, 2-3-szor is lebontottak. Voltak szép dolgok, és nem is tudom miért, mindig más tettek a helyére. Mert a vásártéren nagyon szép volt az első szökőkút, ami volt, arra emlékszem. Jó volt itt lakni? Jó volt. Hát ugye
Például május 1-én kivonulás, én minden május 1-én kimentem a térre, de nem vonultam a csoportba. De azért mindig kimentünk. Itt is szokott lenni a vásártéren, itt is úgy minden ünnepségre úgy kimentem. Pálfalván ugye ott a mozi volt, és mindig voltak ilyen mulatságok. Moziba oda nagyon, a mozi az megint a kedvencem volt. De Tarjánban nem nagyon jártunk. Volt az ipartestület, ott voltak ilyen bálok, hát nagyon ritkán, nem nagyon voltunk. Papa fotbalozott, és akkor ha ők mentek mindenfelé, akkor még Miskolcra is mentek, mert NB1-es játékosok voltak, és akkor mentünk foci meccsekre. Az volt. A foci meccs meg a mozi. Az volt a szórakozásunk. A rendszerváltásban ugye már nem dolgoztam. Hát a rendszerváltásban én még ma is nevetek azon, hogy egyik napról a másikra az urakból, és az elvtársakból urak lettek. Volt egy gyűlésünk, egy ilyen, mert minden évben a nyugdíjasokat meghívtak egy ilyen, vendégül láttak bennünket. És akkor ott voltunk ezen a gyűlésen, és akkor a szónok, a Gecse urat, vagy a Gecse elvtársat Gecse úrnak nevezte. Ez olyan nevetséges volt nekem, hogy egyik napról a másikban az urakból, vagy az elvtársakból urak lettek. Mire gondoltatok, hogy mi lesz 100 év múlva, 2000-es évek? Igen, nem is gondoltuk volna. Szóval, még az, hogy még telefon se volt. Még telefont is protekciósan tudtam kapni, mikor bejöttünk Tarjánba. Az is protekcióval ment, még telefon se volt. Hát most meg minden, most meg még az unokám Angliából tud beszélni az anyjával, és látják egymást. Szóval csodálatosak, de én már öreg fejemmel, én már úgy vagyok vele, hogy ez már sok. 2007-ben halt meg a papa, és akkor ma itt laktunk. Úgyhogy itt azért volt jó lakni, bár a rokkantról is jártam, piacot, nagyon szerettem a piacra járni, minden pénteken piac volt. Ugye innen még közelebb volt, mert a villamos vagy a busz itt volt a számba. Piacra akkor egyedül jártam, főzöcskéztem, sütögettem. Hát ugye biztos anyámtól is elleztem, mert már én gyerekkoromban is főztem. Úgyhogy és szerettem főzni, sütni, ugye, főleg az unokáknak is, ugye, ha jöttek. Aztán ugye, mikor papa meghalt, akkor ugye egyedül maradtam itt. És hát ugye nehéz volt, de nagyon szerencsés vagyok, mert szeretek egyedül lenni. Tehát nem volt az, hogy jaj, Istenem, mint némelyik, hogy nem bírom ki, én nem jajgattam, hanem elviseltem, hogy ez így kellett lenni. Papa 84 éves volt, elég öreg volt, hozzám képest, Atya Úristen. 84 évesen öreg volt, és én 98 évet már megéltem. Hát ilyen nincs is a családban. Szüleim is 75-76 évesen haltak meg. De jó viselem. Vannak gyerekek, unokák, bevásárolnak, ellátnak mindennel, mondjuk nincsenek ilyen gondjaim, mert most már nem járok vásárolni, mert már a lábam nem bírja. Sokáig jártál? De jártam piacozni, meg vásárolni. Hát most már ugye a gyerekekre, már a lányomra. De itthon nem ellátni. És olyan jó vejem van, hogy péntekenként üljön porszívózni. Tehát el vagyok kényeztetve, úgyhogy nem vagyok rászorulva. Szidnak is, hogy ne csinálják semmit, mert azért nem bírom, mert elfáradok, a szívem ki van, de azért még a vasárnapi főzés nem tudom elhagyni, szóval ha van egy kis erőm, akkor sütögetek. De most már ritkábban. Vasárnapot, néha pogácsát is kell sütni, mert hát ugye Bencike is szereti a pogácsát, meg a süteményemet, de hát most már egyre kevesebb.
most már egyre kevesebbet, mert nem bírom. És még aminek nagyon örülök, hogy azért még az agyam működik, hogy még azért megismerem a hozzátartozókat, mert ugye volt egy bátyám, aki meghalt, az már nem ismerte meg a saját lányát, meg a feleségét se. Hát még hál' Istennek ebbe a korba hihetetlen, hogy még ez megvan. Sőt, még rejtvényezek is, olvasgatok is, csak az a baj, hogy most már a jobb szememre alig látok, mert cukros vagyok, és ugye ez a cukor a látás befolyásolja. Egyébként is nem vagyok egyedül, ha be van kapcsolva a tévé, úgy érzem, nem vagyok egyedül. És most rákaptam a török sorozatokra. Jó szórakoztató, nem idegesít föl, nem kell a politikával foglalkozni, hanem török sorozatot nézni. Naponta 2. De mindig imádom az ilyen természetfilmeket, állatokat. Tehát találok a tévében mindig komoly beszélgetések vannak, okos embereket, ha beszélnek, meghallgatom. Kabarén nem tudok nevetni, mert egyszerűen nem tud olyan kabaré lenni, ami engem érdekel. Ugye régen a Hoffi kabarén, azzal a papával azokat nagyokat nevettünk, de most nem. De nem is igénylem. Türelmesen hallgatom a rádiót, vagy nem hallgatok semmit, csak a csöndben vagyok. És ez egy nagyon csöndes ház. Ez egy annyira csendes ház. Bár egyszer leégett. Hát a leégés az olyan volt, hogy mintha egy filmbe lettem volna. Volt egy részeges szomszédasszony, akitől mindig tartottunk, hogy kigyújtsa a házat. A felső lakó mindig meg volt ijedve. És ez egy az egybe, ez a tűzeset bejött, azon a szinten. És akkor is az volt a szerencsénk, hogy van egy fiatal kislánya van neki, éjszaka 2 órakor fölébredt, ugye, ment volna ki, és megérezte a füstszagot is, és tűz volt. Úgyhogy éjszaka menesztettek 2 órakor bennünket, és nagyon érdekes, hogy nem estem pánikba, mert azt teljesen úgy éltem meg, mintha már azt átéltem volna. Mivel mindig beszéltünk a tűzről, teljesen úgy éltem meg, mintha ez tényleg ez már egyszer megtörtént volna, kopogtak, zörögtek, tessék kijönni, kivezettek éjszaka, mentem ki, ahogy vezettek, meg ugye mindenkit mozgósítottak, mintha ez már megtörtént dolog lett volna. Hát nagyon, nagyon súlyos dolog volt őrekig, de engem nem érintett. Ide lentre ugye nem jött, nem kellett a tűzoltóknak vizet se engedni, hogy vízzel oltsanak, hanem habból oltottak. Úgyhogy én nem éreztem meg, csak annyit, hogy nem volt áram, mondjuk 2 nap vagy 3 nap áramszünet volt. De az egy borzasztó eset volt azért, hogy a családnak tönkrement minden fönt a fölöttem levő soron. Mi a hosszú élet titka? Hát nekem azt mondta a múltkor a gázosnő, hogy ilyen jó pálinkákat iszik, biztos, hogy ilyen soká él, mondja. Hát én most, mikor bevittek a kórházba, az orvos is megkérdezte, hogy mi az oka, hogy így tetszik kinézni. Mondtam, nem ittam, nem dohányoztam, nem ittam soha. Hát, hogy ez a titka, dolgoztam, ugye élelmiszerboltban dolgoztam, emberek között voltam, szerettem emberek között lenni, engem is szerettek, és lehet, hogy ez. Meg hát azért unokákkal el voltam látva, mindig volt kicsi unoka, úgyhogy a legkisebb igaz, hogy már nem Bence volt, de Bencével a legtöbbet voltam. Mert Bencével minden nap mentünk vonatot nézni, toltam a babakocsit, mentünk vonatot nézni, és még el nem ment a vonat, nem szabad volt eljönni, és minden nap ott kellett lenni, hogy megy a vonat. Még a vonatos könyvet is megvettem neki mindig. A legboldogabb az volt, hogy a fiú után lányom született, azaz biztos 25 éves voltam. Az volt a legboldogabb napom, mert én mindenképpen lányt szerettem volna, és sikerült is.
Aztán meg hát ugye a dédunokák, és ugye a Bence unokát, az biztos, mert ővele nagyon sokat kellett foglalkozni, vagy vele kellett lennem, mert az anyja dolgozott. Tehát nagyon sokat unokáztunk. Mondjuk az volt, hogy voltak kisunokák. Én azt szerettem, és papa is imádta az unokákat nagyon. Van egy olyan mondat, amit így felírná egy cetlire, hogy Anyádnak, a lányomnak is, nem a lányomnak, hanem az unokámnak azt szoktam mondani, hogy gondolj a 10 parancsolatra, tiszteld anyádat és apádat. És ma sajnos ez már nagyon ciki a gyerekeknek, így mondom. Tehát ez az, amit szeretnék, hogy ne legyen ez a csúnya beszéd, mert ez borzasztó. Meg ne legyen ez a gyűlölködés, hát ez meg még borzasztóbb, hogy gyűlölik egymást az emberek. Nem szeretem ezt. mit szóltál, amikor a koronavírus megérkezett? Hát nem mentem sehova. Ha jöttek a gyerekek, hogy szájmaszkot használtunk, akkor lehetőleg ugye óvatosak voltunk. Én nem oltattam be magam, de sehova nem mentem, puszi elmaradt, szájmaszkolt, és túléltem, ugye. Hát a lányom nagyon beteg volt, szóval az borzasztó volt, hogy a lányom megkapta, és ő nagyon beteg volt, tehát az nagyon megviselt. Ez a családi képünk, ez a kolóniába készült. Hány évesek vagytok? Hát itt várjam, a Hédi megvan, akkor már én 26 vagyok, papa meg ugye 5 évvel volt öregebb tőlem, ő meg 30. Azt mondja, Hédi, az a bátyámnak, a meghalt bátyámnak a kislánya, és a középsőt nem tudom, hogy kicsoda. Jaj, de milyen fiatalok vagyunk, milyen szépek vagyunk. Igen, ez kint van, a sportépületben laktunk, a sportöltözőben kertesház volt, ez a kert. Ott laktunk kint, ugye már Hédíten, már azt hiszem első osztályos, vagy óvodás. Lehet, hogy első osztályos ma. Na itt papával vagyunk, ugye itt azt hiszem még nem voltak gyerekek, ugye? Tehát itt 20 évesek vagyunk. Milyen szép, ez nekem saját göndörhajam volt itten. Képzeld el. De érdekes, papa olyan sovány itten. Ez is ott van a sportéviszébe. Na de milyen aranyos Hédi itt is, ugye? Na. Jó volt ott lakni. Na ez is egy ilyen kép, ugye, hát ezt úgy emlékszem, valakinek küldtem. No ez is Hédi itten. No itt a gesztenyefa. Gyönyörű gesztenyesor volt végig, ugye a kolónián, az ablak alatt végig gesztenyesor volt. Jaj, az anyu. Anyu valami, ez azt hiszem, hogy ez a Gyuszinak, az öcsémnek a valamelyik gyereke. Na ez is. Na itt én voltam, hány éves voltam itt, Hédi már azt hiszem 7-es, 8-os lehetett. Igen. Na itt sem néztem ki rosszul. Ugye? No itt vittem Encikon 50 éves lehettem. Gondolom, 50. Voltunk kint a Mátrába, igen. Hát nem vagyok benne biztos. Na nézd meg, hogy milyen gyönyörű volt ez a páfrány ott fönt. Te arra nem is emlékszel. Nagyon szép volt páfrány, mint a függöny úgy lelógott. Ez egy születésnap lehetett. Na ilyen, itt sétáltunk ott, ahol a padlakig, mert nem dolgoztam, mert belerúgtam a fotelba, és a lábujjam el volt törve, és nem dolgoztam, és sétálgattunk. Akkor már megvolt a... Kivel? Hát Rella, persze. Ramon meg Rella. Már te járta az eszembe. A
Azt hittem, hogy bogár repülöttem. Politikával úgy vagyok, hogy nincsen kimondottan olyan nagy kívánságom, hogy ki legyen, hogy legyen, inkább a kíváncsiság, hogy fog alakulni. Vannak elképzeléseim, de kíváncsi vagyok, hogy úgy fog-e alakulni, hogy én elképzelem. Azt mondom, hogy azért 100 évig nem akarok élni, most így jó, ahogy van, úgyhogy nem szeretném megvárni azt, hogy szenilis legyek, vagy olyan butaságokat beszéljek. Maradjon így, ahogy van, mostan nincsen különösebb olyan kívánságom. Tehát jó van így, ahogy van, el vagyok itt magamnak, a családom még megvan, ennyi. Mindig van valami kívánságom. Most például az, hogy megérjem a dupla nyugdíjat. Akkor, ha a dupla nyugdíjat megértem, akkor megéljem még a szavazásokat is. És akkor majd utána lehet, hogy lesz egy másik kívánságom. De ennyi. 2026 péntek 20-hanyadika, nem tudom. Péntek 23-a, és remélem, hogy tetszeni fog. Szuper. Kész. Ez kész.